középbíró csere. Sanyika, hol van? Trisztán, gyerünk! Kérem a pásnak Fekete Tamás, elkészül Kosztra Gábor. Gyerünk, Trisz, gyerünk! Csak előre! Csak előre! Csak előre! Gyorsabban! Azaz! Szép! Szép volt! Szép volt! Odafigyelj! Gyerünk! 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 Menjél, támadj! Jó? Menj rá! Menj rá, gyerünk! Azaz! Szép! Kérem a pásra, elkészül Farkas Tamás. Tájékoztatásra nézzük, ezek a bírói kézjelek, a rúgóblázató kéz, ez a kilépés tényét mutatja. A kilépés esetén menetvesztés. Ez az előző jel pedig a dobás tényét mutatja, ez pedig 3 pontot érő dobás volt. A menetés a mérkőzésnek piros oldal, Fehér Krisztán.